Sziasztok, jó reggelt! Igen, jó reggelt. Nekem most jó reggelt. Valahogy hosszabb ideig kellett pihennem, mert mostanában minden nap 3:17-kor fölébreszt valami, és a mai napi álom az teljes valóságában olyan volt, minthogyha az valódi élet lenne. És abszolút, abszolút olyan, minthogyha 3D-be lettem volna ott is, és érzem, látom azt a világot most is előttem. Tehát ma 2024. december 8-a, Szűz Mária szeptlőttelen fogantatás, és anyukánknak az igazi születési időpontja. Ma lenne 97 éves. Tehát érdekes, hogy a 7-es az amúgy is követ engem. A 27 formájában, a 17 formájában, és most az is, hogy ő 97 éves. Tehát én szeretek eljátszogatni a számokkal is, mert azon keresztül is kapom a sok-sok üzenetet. Tehát nem csak egy kis tollakkal, pillanat. Kis fehér toll is itt van. Ma valahogy úgy fogta magát, és megjelent csak úgy magától. És másik toll is benne van a táskámba, úgyhogy ilyen is működnek ezek a láthatatlan világból jövő üzenetek. Tehát a mai napnak semmi és valami üzenete van, mert éppen elgondolkoztam, vagyis azon most nem gondolkoztam el, hogy miről fogok beszélni, hanem mint mindig, tehát nem egészen úgy van, spontán ülök ide, mert ide ültet valami, mert mindig van valami, amit mondanom kell. Most a spontánság csak ennyi, hogy megemlékezzek anyukámnak a fizikális földbe való bejutásába, a kis csatornából a világosság sötétségébe, mert azért ezt mondom, hogy nagyon sok sötétséget kapunk, és még mindig úgy, tehát egy alagútban vagyunk, és úton vagyunk. Ami úgy látszott, hogy a világosságba vezet, az egy bizonyos sötétségbe, és a világosság felé fogunk, vagyis megyünk továbbra is. És ma megint egy picikét olyan, hát ilyen, hogy egyik nap jobban megy, másik nap nem megy annyira jól. Megint jobban megy, tehát egy ilyen hullámokban telik el, töltődik a napok bizonyos formájában. Tehát én most nem tudom, ez a lent fönt, jól érzem magam valahol, nem, nehézségek vannak, és kevésbé nehézségek, tehát ez egy ilyen hullámvölgyek. Tehát most nem a magasabb hullámok, tehát nem a hegyek hulláma, hanem a völgyek hullámában telik el a napom, hol fáradt vagyok, hol kevésbé fáradt vagyok, és mindez úgy gondolom mindenkinél, tehát úgy érzem, nem is gondolom, úgy érzem, hogy aki emberséges ember, ebbe a valóság, földi valóság tényében érzékeli magát. Mert ez most nem élet annak a formájában, ahol akár a 3D-s élet
megfogalmazás, érzése lehet, és szerintem nagyon sokak érzése is ugyanez, hogy valami, valami, valami történik körülöttünk, valami változás van körülöttünk, de nem megfogható változás van. És ma kaptam ilyen videó üzeneteket is, hogy ugye ez a 4 féle támadás éri a tavozmirigyünket, a fluorid, az alumínium, a glifoszán, mm, és még valami, mi volt a negyedik? Ja igen, a, a wifi-től. Ezt már azért nem jutott annyira eszembe, mert igyekszek azért úgy kívül lenni az elektroszmogtól, meg ezektől a sugárzásoktól. Tehát ezeket kellett gondolni, és hogy több mint 60 éve, hogy a levegőből az alumínium, a glifoszát az élelemben, a fluorida a vízben, és természetesen a másik hullám pedig így támadják a tobozmirigy állományát, és annak a képességét, hogy jól össze tudjon kapcsolódni a, mindjárt akartam mondani, tehát az ősforrásunkkal. A hely megnevezését, ez nekünk fontosabb, mert mi ebbe a 3D-be úgy tudunk mozogni, hogy mindig hely, idő, hely, idő, hely, idő. Időpont és hol. Mikor, hol. És ezért is van, hogy a mennyeket is úgy gondoljuk, akkor ezeket is, hogy meg kell határoznunk magunk érzésére, hogy hol helyezkedik el. És a semmiben a mindenben helyezkedik el. A semmi mindenéből. Tehát a semmi mindenből a semmi minden van, és mi ezt nem tudjuk így fölfogni, és ezért van az a káosz most bennünk, hogy valószínű, hogy helyezkedni akarunk, ahol nem tudunk helyezkedni. És az a fantasztikus csoda, hogy ekkora kitétnek egy 3D-s test, egy 3D-s érzékelés, és bezárva a kis százalékban működve, mégis ilyen fantasztikusan el tudtunk jutni még ahhoz, hogy nem robbant össze az idegrendszerünk, mert az idegrendszer támadása van. Tehát a tobozmirigyünk az idegrendszer erősségét a legjobban befolyásoló hormontermelő szervünk. És ugyanúgy, mint a csecsemőmirigyet is el akarták nekünk hitetni, hogy már ez a szerv nem létezik úgy apa formájában, ahogy léteznie kell, ugyanúgy a tobozmirigyünk is meg van támadva. És a legfelsőbbekig. Mert az alsó lények, tehát az alsó részek, azok a földi mi voltunknak az élvezeti formája, míg a felsők kerülnek aztán annak az élvezeti formájában, hogy egységet tudjunk összehozni a test, szellem, lélek összhangjában. Jó, akkor ennyi volt a mai tartalma, és a mai mondani valója az egész videófelvételemnek, és ahogy még egy nagyon nagy érdekesség, hogy még eszembe jutott a proféta, eszembe jutott Jézus Krisztus, eszembe jutottak ezek, hogy a proféciák, akkor a krisztusi kristály, stb. Ezek az emberi értelemnek, érzelemnek a kifejezései, hogy föl tudjuk fogni, és be tudjuk fogadni azt, ami bennünk van gyakorlatilag, csak mégis úgy gondoljuk, hogy kívülről jön. És ezt akartam még továbbítani, hogy itt a YouTube-on is rengeteg olyan
felvétel van, ami kiadás, hogy egyre jobban úgy érzem, hogy hiteltelen. Először még olyan, tényleg olyan jó érzés volt, és utána elkezd nyálassá válni számomra, egy hiteltelen, olyan, hogy kedves, tehát nem természetes. Tehát egyre jobban nem természetessé válik ez a túl ömlöngős megszólalások. Tehát ennyi volt, amit akartam mondani. Sziasztok!